van veled? A torkodra ment valami? Segítek rajtad. Na, jobban vagy már? Mi a manót művel? Mintha mondani akarna valamit. Szia, miau! És Szia! Még életemben nem láttam ilyen szép erdei manót. Miért hallgat Törpapa? Azért, törpjeim, mert Lakónia néma. Nem jön ki hang a torkán. De egy igen érdekes módot törpölt ki arra, hogy a barátaival kommunikálhasson. Ezt hívják jelbeszédnek. A jelbeszéd segítségével a süket vagy néma törp nem fogja úgy érezni, hogy kimarad a beszélgetésből. Mindazt, amit hangos beszéddel mondunk el, ki tudjuk fejezni jelbeszéddel is. Mindent? Akkor például mi volna a pillangó jele? És mi a madár jele? És mi a macska jele? Vegyük mondjuk Szia Miaut. Júj, ez tényleg nagyon hasonlít Szia Miaura. Törpök, törpök. Nagyon fontos a madár meg a macska. De megfeledkeztetek a törpkerekség legfontosabb szaváról, a törpről. Bizonyos szavakhoz sokszor új jeleket kell kitörpölnünk. Lakónia! Ez a jel remekül illik a törpökhöz. Igen, remekül. És ha egy törp nevét akarjuk jelezni, olyan tulajdonságára kell gondolnunk, amely a legjellemzőbb arra a törpre. Vegyük például törperőst. Húha, tényleg egész jó ez a jel. Eltart meg egy darabig, amíg nekem kitörpöltök egy jelet. Lakónia szerint nem lesz nehéz. Ez tényleg én vagyok, ami törp. Ki nem állhatom, hogy meg kell kérdeznem, de Törpic úrnak mi a jele? Most már itt az ideje, hogy lefordítsuk Költörp versét, amit a tavaszi fesztiválra írt. Keressünk valami nyugalmas helyet. Ne feledd, Költörp, a jelbeszéddel ugyanúgy lehet érzelmet kifejezni, mintha hangosan beszélnénk. Éljen Költörp! Köszönöm, köszönöm. Tavaszköszöntő versemet most törp nyelven fogom előadni, jelbeszéddel kísérve. Költörp, már nincs szükséged jelbeszédre, hisz már visszajött a hangod. Tudom, de szerintem a jelbeszéd olyan törpös dolog. A tavasz első jele, a madárkák éneke. Az egész világ várja a napocska sugarát, de a szónál még törpet ér egy mosoly, mely szeret, s a törpöknek közvetít szívből jövő éneket. Ilyen! Lakónia, hogy van az jelbeszéden, hogy szeretlek? Én is szeretlek téged. És beszélsz már, te kis pompic Krampus, te kis... Hello, hello. Greg, ne ügyörész, kezeldőt felnőttként. Próbáld megérteni, ő egy kis ember, még nem kommunikál verbálisan, de mindent megért és megfigyel. Kis Jack, éhes vagy? A minden. Szeretnék enni még többet, kérlek. Aztán szundiznék, és utána nyomok egy kakikát. Igen, hallottam erről a baba jelbeszédről, ez most nagyon modern. Igen, klassz. Ó, értem.
Rendben, jó.